Felkockázott vöröshagymát olajon elkezdjük pirítani. Hozzáadjuk a fokhagymát, meghintjük piros paprikával, majd hozzáadjuk a zöld babot és átforgatjuk. Ízesítjük 2 teáskanál sóval, megkeverjük, és felöntjük 4 deciliter vízzel. Lefedve körülbelül 4 órát főzzük. Ezután vágott petrezselyemmel ízesítjük. Miután megpuhult a bab, 3 evőkanál tejföl, 2 evőkanál liszt és 1 deciliter víz keverékével behabarjuk.